Újpesten járt a NEO Magyar Segítő Kutya Egyesület, bepillantást nyerhettünk életükbe, és hasznos információt szerezhettünk nem csak képzésükről, de arról is, hogy hogyan viselkedjünk mi, ha ilyen kutyával találkozunk az utcán. Újpesten járt a NEO Magyar Segítőkutya Egyesület, akik 2011 óta egyedi segítőkutya típusok meghonosítását végzik. Előtte ezek a típusok nem voltak Magyarországon, oktatóik pedig több mint évtizedes tapasztalattal rendelkeznek hazai és külföldi kiképzési módszerek alkalmazásában. A NEO Magyar Segítőkutya Egyesület egyedi igények szerint segítőkutyákat képez ki, illetve egy társadalmi tudatformáló tevékenységet végzünk érzékenyítő tréningek formájában. És ahány típusú rászoruló, annyi típusú kiképzés szükségeltetik, hogy hányféle? Nem is gondolnánk. Mozgássérült segítőkutyáink vannak kerekesszékesek számára, hallássérült segítőkutyáink hallássérültek részére, illetve vannak keresztképzett és személyi segítőkutyáink különböző fogyatékkal élőknek, például autistáknak, vagy olyan fogyatékkal élők számára, akik többes fogyatékkal élnek, például látássérüléssel is, kerekesszékben élik világukat, és így keresztképzett kutyát képzünk a számukra. Tehát ezért egyedi igények szerint képzettek a kutyák. A nulláról, tehát születésüktől kezdve képezzük igazából a kutyájukat, mert az első időszak, a szocializási időszak is nagyon fontos. Egy olyan 2 év egy kutya kiképzése. És valóban időre van szükség a kutyusok kiképzéséhez, hiszen feladatuk sokrétű, lejtett tárgyak felvétele, megkeresése otthon, segélyhívás baj esetén, öltözködés segítése a gazdinak, ajtónyitás, villanykapcsolás, közlekedésbiztonságban segítségnyújtása, és jogosan merül fel a kérdés, hogy vajon minden négylábú alkalmas lehet-e erre. Azt szoktuk mondani, hogy az egyed függő, de persze vannak olyan fajták, ahol nagyobb számmal találunk olyan egyedet, ahol lesz olyan kutya, aki alkalmas segítő kutyának. Nyugodtnak kell lenniük, agressziómentesnek kell lenniük, nagyon fontos ugye az alapengedelmességi képzésük, hogy az jó legyen, illetve ugye a nagyságnál is kérdéses, egy mozgássérült segítő kutyánál azért fontosabb, hogy egy kicsit azért nagyobb testalkatú is legyen, mint mondjuk egy hallássérült segítőnél, aki hangokat jelez, nem muszáj, hogy nagy kutya legyen, ott például most kiképzés alatt van egy Yorkshire Terrier is. Tehát van egy kölyök teszt, ez 3 naposan és 6 hetesen végezzük ezt a tesztet, és akkor ez alapján tudjuk eldönteni, hogy mire alkalmas egy kutyus. Terápiás kutyának, segítő kutyának, vakvezetőnek. Nem csoda hát, ha a kiképzők pontosan ismerik az állatokat, és hogy melyik őjük kinek lehet tökéletes társa, támasza. Egyrészt van olyan gazda, aki úgy jelentkezik, hogy neki már van kutyája, és megkérdezi, hogy alkalmas-e esetleg a kutyája, hogy neveljünk belőle, képezzünk belőle egy segítőkutyát, majd pedig már kutya nélkül jelentkeznek, és azt mondják, hogy mindegy neki milyen fajta lesz, mi választunk neki kutyát. Ezek után persze mi is kíváncsiak voltunk, kik azok, akikről már kiderült, hogy bizony alkalmasak a feladatokra. Nyafi egy terápiás kutya, ő 5 éves beagle, Magyarország egyetlen beagle fajtájú terápiás kutyája. Ő gyerekekkel dolgozik, főleg óvodás gyerekekkel szoktunk dolgozni. Ő a kicsi, igen, a foltoska. Nagyon szeretik egymást a nagyobbika, mert mi Nyafival együtt neveltük föl Archit, aki egy óriás uszkár. Őnek én a nevelőszülője vagyok. Autista segítő kutya lesz, személyi segítő, egy kislány mellé fog kerülni majd. Ő most 9 hónapos. Természetesen az első, ami eszébe jut az ilyen kedves, jól képzett segítőkutyák láttán bárhol bárkinek, hogy de aranyos, megsimogathatom? A helyes válasz pedig, hogy nem biztos. Gondoljunk csak bele, hogy milyen kellemetlen helyzet adódhat, ha egy hallás vagy látássérült gazdi kutyájának a figyelmét vonjuk el éppen. Ilyen esetekben pedig mindig a gazdihoz szóljunk először, és csak akkor simogassuk meg kedvencét, miután ő engedélyt adott erre, nem csak nekünk, hanem a kutyának is. Így nem zavarjuk meg életüket, együttműködésüket.